Ez a terem Scully művészetének egyik kulcsmotívumát, az ablakot mutatja be. Scully művészetében van néhány ilyen alapvető motívum, alakzat, ami meghatározza az életművet, és egyfajta vezérmotívumként végigvonul az életművön. Az egyik ilyen a fal, a másik ilyen a figura, az emberalak emléke, és a harmadik ilyen pedig maga az ablak. Az ablak, ami egy nagyon régi és nagyon meghatározó művészettörténeti motívum, ugye Leon Battista Albertig visszavezethető ez a motívum, mint az ábrázoló festészetnek, a látványelvű festészetnek egyfajta metaforája. Scully kinyitja az absztrakciót, ahogy gyakran fogalmaz, kinyitja a tárgyias jelentések felé, másrészt a szó legszorosabb értelmében is megnyitja az absztrakciót, amennyiben nyílások jelennek meg a képfeleten, és ezekben a nyílásokba beágyaz egy másik képet, amely egyfajta ablakként funkcionál. Az ablakról úgy fogalmazott Scully, és ez a falra felírt szövegben is olvasható, mármint ez az idézet Scullytől, ami szerintem egy kulcsfontosságú idézet az életmű értelmezése szempontjából. Feltártuk az ablakot, amely lehetőséget ad, hogy egy bizonyos helyzetben megtapasztaljunk egy másik helyzetet. Ez fantasztikus emberi találmány, éles elmélységünk része, hogy létrehoztunk építészetileg valamit, ami lehetővé tesz számunkra egy kettős tapasztalatot. Egy kettős tapasztalatot abban az értelemben, hogy egy bizonyos térben létezve rálátunk egy másik térre, tulajdonképpen egyszerre létezünk két térben. Ez a kettősség, ez tulajdonképpen a metafizikai, az európai metafizikai gondolkodásnak az alapja, amennyiben beszélünk dolgokról és ideákról, amennyiben beszélünk testről és lélekről. Scully művészetének pedig egy meghatározó célja ezen kettősségeknek a felszámolása, pontosabban egy kettősségeken túlmutató szintézis megteremtése. Egyszerre geometrikus és egyszerre gesztusos, egyszerre testies és egyszerre spirituális festészet próbál Scully létrehozni, és ebből a szempontból az ablak, mint a kettős tapasztalat közötti átjárásnak a metaforája, egyfajta alapformája nagyon meghatározó az életmű egészében. A window diptych esetében pedig azt látjuk, hogy két festménybe beágyaz egy-egy inszetet, egy-egy ablakot. Az egyik festmény, hogyha megnézzük, egy landline, tájvonal, amely vízszintes sávokra épül. A másik festmény egy fold, egy úgynevezett hajtogatott festmény, és annyit tesz Scully ebben az esetben, hogy a két inszetet megcseréli, mint hogyha az egyik festmény mögül egy ablakon áttekintve előbukkanna egy másik festmény, az egyik kép a másik mögött lenne, az egyik valóságsík összefonódik a másikkal, létrejön egy kiazmus, ahhoz hasonlóan fonódnak össze ezek a képek, ahogy a Scully korai festményein az úgynevezett supergrideken fonódtak össze a különböző térrétegek és festékrétegek, és hát ebben az esetben is egy ilyen elválaszthatatlan, vagy szétszálaszthatatlan összefonódást figyelhetünk meg, amely különböző tér, illetve akár átvitt értelemben metafizikai síkok közötti közvetítő felületként is értelmezhető.